Sziasztok! Szeretnénk nektek bemutatni a Ballerina kollekciót, azokat a termékeket, amik ezzel a mintával készültek, illetve olyan termékeket, amelyek színben jól harmonizálnak a kollekcióval. Kezdjük itt a kisággyal. Talán az első és legfontosabb elem, amit a legtöbben választotok, az a babafészek. Ezt nagyon szeretitek, sokáig jól ki lehet használni. 100% pamutból készült anyagból vannak. Mosógépen 30 fokon bátran moshatók így egyben, de a végét ki tudjátok kötözni. És akkor, ahogy nő a baba, úgy természetesen egyre tovább hasznosítható. Ez most ki fog rajtam, mert van csomózva, de mindjárt meg leszek vele. Azt hiszem, legalábbis. Igen, ha ti nem kötitek csomóra, akkor valószínűleg könnyebb dolgotok lesz. És akkor ugye tovább hasznosítható, hogyha már a baba akkorára nőtt, hogy útba lenne a lábának. Nos, a második, amit legszívesebben választotok, az a rácsvédő. Ez ugye itt a fejrésznél védi meg a babát a koccanásoktól. Hogyha esetleg kettőt vásároltok belőle, akkor ugye teljesen körbeéri a kiságyat, és akkor tudtok vele egy kis időt nyerni, amíg a baba nagyon mozgolódik, forgolódik. El tudjátok kerülni a baleseteket. A baldahin még szintén egy olyan elem, amit szívesen választatok, ez azért egy szép lágy összhatást eredményez a babaszobában. Tudtok választani egyébként óriás baldahint is a kínálatból, majd be fogjuk linkelni a videó alatt a kollekciónak a linkjét, és akkor ott megtaláljátok még azokat a termékeket, amik színben harmonizálnak a kollekcióval. Most kiegészítő termékként esetleg szoptatópárnát is tudtok választani a kollekcióhoz. Szintén mosható, jó puha, nincs benne az a csörgő-zörgő töltet, ami hát nagyon sok webáruházban megtalálható szoptatós párnában benne van. Ez vatelin töltettel rendelkezik, nagyon puha, könnyen ide tudjátok illeszteni a derekatokhoz, és ezáltal megkönnyíti a szoptatást. Itt a kisálynál található még egy pamutplét, ez egy ilyen kis vékony kétoldalú takaró, tulajdonképpen az egyik fele egyszínű pamut jersey, a másik oldala pedig ugye a mintás pamutanyagból áll. De ez a tavaszi-nyári időszakban tökéletes, illetve meleg lakásokban, akár télen is elegendő egy délutáni szúnyogkáláshoz. Kétféle ágynemű garnitúra közül tudtok választani. Az egyik, ez a pamut velvet garnitúra. Itt két oldalát tudjátok használni, az egyik oldala egyszínű, a másik a mintás pamut. Ez szintén egy ilyen kis vékony takaróval rendelkezik. Egyik oldala mintás pamut, a másik az egyszínű velvet anyag. Ez is így a tavaszi-nyári időszakban, illetve újszülötteknek szoktuk még javasolni, mert ez olyan jó kis puha, könnyen körülöleli. Ez azért szerintem az első időszakban hasznosabb, mint egy ilyen vastagabb paplanpárna kombináció. De természetesen a kollekcióban elérhető az is, későbbi időszakra gondolva. Ez egészen az oviskorig elkísérheti a gyerkőcöt. Szintén van egy vatelin töltettel rendelkező párnája, és egy bélelt takarót látni, hogy azért ez egy vastagabb darab, úgyhogy ez inkább ilyen őszi-téli használatra ajánlott. Erre már nem szükséges húzat egyébként, ezt így egy az egyben tudjátok mosógépben 30 fokon mosni. Szintén egy vastagabb takaróval folytatnám a sort. Ez a kétoldalú polárpamut takaró, amelynek egyik oldala szintén a mintás pamut, egy kis cuki fodor van a szélén,
A másik pedig ez a nagyon kedvelt puha minki anyag, amit tényleg nagyon szoktátok szeretni mondani, hogy ez milyen jó puha. Tényleg egyébként kellemes érzetet biztosít. Tehát ez is egy vastagabb takaró, őszi-téli használatra. Ez akár egyébként a babakocsiba is elegendő lehet, hogyha fel van öltöztetve a gyerkőc, akkor akár kiválthat egy bundazsákot is, mert tényleg jó vastag. Található még a kollekcióban egy hálózsák, cuki fodorral, és ezt szeretném nektek megmutatni még, hogy teljesen szét tudjátok cipzározni, fönn ugye 2 patánt, és teljesen körbe cipzározható, tehát szétnyílik, így megkönnyíti a pelánkázást éjszaka. Meg hát nyilván ugye a kitakarózást, amitől ugye sokan féltek, hogy lerúgja magáról a takarót gyerkőt. Ez is elég vastag, mint láthatjátok, nyárra azért ez meleg, tehát ez is inkább az őszi-téli időszakra ajánlatos. 2 cukiság van még itt az állványon, az egyik a fürdőlepedő, kapucnis fürdőlepedő, extra puha termofrottír anyagból készült, tök jó nagyszívó, kis kapucnival, kis fodorral, másik fele pedig ez a jó kis poláros anyag, de nagyon jó meleg érzetet biztosít a babának. Jó nagy, mint láthatjátok, 100x100-as a mérete, tehát ez tényleg elég sokáig jól kihasználható, akár fürdésnél, akár strandon, univerzális darab. Illetve itt van ez a cuki fürdőköntös, hát ezektől mindig elolvadunk. Egy kis patent, van egy kis akasztója is, fel tudjátok akasztani, kis kapucni, amin ezek a cuki nyuszi fülek vannak hátul. Hát a webshopban a termékképeknél találtok olyat is, amin gyerkőcön van rajta, és ott látható, hogy tényleg extra cuki. És egyébként ez is 2 éves korig bőven jó, illetve egy gyerkőcfüggő, ugye van, aki tovább is ki tudja használni, de általánosságban azt tudom mondani, hogy körülbelül 2 éves korig tudjátok használni. Illetve még ez a fanotrácsvédő van itt a szállványra ide akasztva. Ezek színben nagyon jól harmonizálnak, ezeket is sokan szeretitek. Többféle színben tudjátok rendelni, akár egyedi összeállításban is kérhetitek a színeket. Ez most itt a rózsaszín, májva, fehér kombináció, ezek a színek ugye megtalálhatók a kollekcióban. Ágynemű húzatot is tudtok rendelni a kollekcióban, azt is így nem bontottam ki, ugye semmi különlegesség nincsen benne, sima húzat, ezekhez tudtok rendelni takarópárnát is. Ezek megtalálhatók bébi méretben, 90x120-asban, illetve ovis méretben is, ami 100x135-ös. Ezeket ugye nagyon sokáig tudjátok hasznosítani. Tudtok választani még egyéb kiegészítő termékeket is a kollekcióhoz, ilyen például ez a pelenkázó alátét, amit ide betettem a pelenkázólapra. Ez egy picit elveszi ugye a pelenkázólapnak a hidegségét, sokkal kellemesebb ugye egy meleg felületre ráfektetni a babát, illetve nyilván könnyebb tisztán tartani is, mert ezt csak fogjátok, bedobjátok a mosógépbe, és kész is. Van egyébként egyszínű pelenkázó húzatunk is, ami a teljes pelenkázót befedi. Ezekből is többféle színt találtok a webshopban, ez ugye, ami a kollekcióhoz leginkább illik, ez a rózsaszín, de van fehér, bézs, tehát tényleg többféle színből tudtok választani. Illetve lepedők vannak még itt egyszínű rózsaszínnel, illetve magából a mintából is találtok pamut lepedőt, szintén 60x120-asban és 70x140-es méretben. Sokszor felmerül a kérdés, hogy
70x120-as kiságyhoz milyen lepedőt ajánlunk. Ez esetben a 70x140-es kiságyhoz való választható, gumis az oldala, tehát alá tudjátok gyűrni a kiságy alá, vagyis a matrac alá nem fog problémát jelenteni. Aztán van itt még ez a kis kerektároló. Hát ez a pelenkázó komódon azt gondolom, hogy sok mindent elnyel, mindenféle pelenkázáshoz szükséges kelléket. Elég nagy egyébként. De akár csak így egy kis dekorációnak is bőven jó és szép. Van még a kollekcióban, ez most újdonság, olyan mintás pelenka, ugye, mint amilyen a kollekció többi terméke. Ez is 100% pamut, 70x80-as a mérete, klasszik pelenka, fehér alapú, jó netszívó. Sokan szeretitek ugye összehangolni a termékeket, hogy minden azonos mintával készüljön, úgyhogy örülünk neki, hogy most már ez is elérhető a kínálatban. Illetve egy szundikendő van még itt, ezek is nagyon kis cuki termékek. Termofrott iranyagból, illetve a mintás pamutból készülnek. Ezeket is szeretitek, gyerkőt szívesen szorongatja alvás közben. Valamint található még itt mózes lepedő. Ezeket addig elveszem, hogy lássátok. Ez, mint láthatjátok, itt mózes kosárba van beletéve, de a babakocsinak a mózesébe is tudjátok hasznosítani. Itt jól alá van gyűrködve, de azért ez nagyobb, tehát tudjátok babakocsiban is hasznosítani. Ez így nyáron a nagy melegben pláne jól tud jönni, hogy könnyebben tudjátok cserélni, mosni. Illetve néhány bambusztakarót is ide készítettünk, amik színben jól harmonizálnak a kollekcióval. Ezek különböző vastagságúak, erről találtok videót az oldalunkon, már bemutattuk őket. Ez a vintage pink szín, ami ehhez a kollekcióhoz a leginkább passzol, de van ezekből is természetesen többféle szín, hogyha valaki a pasztelesebb árnyalatokat kedveli, akkor azokból is talál az oldalon. Ezek ugyan már nem a babaszoba kellékei, de ezek is a kollekció részei, úgyhogy szeretnénk bemutatni nektek. A babakocsi betétet, illetve a hordozó betétet. Ezekről is találtok videót már az oldalunkon a bekötésével kapcsolatban. Most csak a minta miatt készítettük ide őket, hogy láthassátok. Itt két oldala használható. Pillangó párnákat ki tudjátok venni mind a kettőből. Ezzel megkönnyítitek az utazást. Nagyon jó puhák, netszívóak, tehát ebben a melegben azért biztosan jól jön az izzadás ellen. Hát ez lenne a balerina kollekció, köszönjük, hogy megnéztétek ezt a videót. Alatta a linkben jelezni fogjuk a termékek elérhetőségét, illetve találtok további olyan termékeket még a kategóriában, amelyek színben jól harmonizálnak a mintával. Sziasztok!